Ez most itt egy tökéletes alkalom egy pozitív beszélgetésre. A mi nem fizikai nézőpontunkból fogunk most beszélni, mivel feltételezzük, hogy ha idáig eljutottatok, akkor itt vagytok velünk együtt az eredeti isteni forrásban, és ennél fogva halljátok és megértitek, amit szeretnénk mondani. Nagyon nagyra értékeljük a szerepetteteket ebben a világban. Azokhoz szólunk most, akik tudatosan felismerték a kapcsolatot, az életük folyása, és akközött, ahogy érzik magukat minden pillanatban. A kapcsolat köztet, és akközött, amivé fejlődtél spirituálisan, a mutatója annak, ahogy érzed magad, ami ennek a percről percre való emócióid, érzelmét. Szóval, amikor eldöntötted, hogy külön választasz, leválasztasz, elszigetelsz egy pici részt a nagyon zsúfolt életedből azzal a céllal, hogy az emberi tudatodnak megenged, hogy egyesüljön, összemosodjon, egyé váljon a teljességgel, ami valójában te vagy. Amikor egy ilyen döntést hozol, akkor a lehető leghatékonyabban járulsz hozzá az emberiség fejlődéséhez. Mert azt mondod, egyesülök a teljes önmagammal. Egy kicsit itt, egy kicsit ott, de teszem, majd tudom. Ez az erős elhatározása. És ezáltal tanulni fogok, gyakorolni fogok, és egy következetes, állandó fényé válok eme világnak. Ráhangolok az elemi energiára, forrásra olyan szinten, hogy bárki, aki velem kapcsolatba kerül, részesül ebből. Nem számítva, ha megérti azt, vagy sem. És ezért a döntésedért mi most itt emeljük kalapunkat előtted. Teljes szeretet, hála és értékelés árad belőlünk irántad. Mivel ez egy erőfeszítést és egy fókuszt kíván tőle. Egy ragaszkodást egy olyan, néha nagyon is népszerűtlen ötlethez. Ezért olyan lépéseket tettél, amiket a legtöbb ember nem tett. Olyan gondolkodást igényelt, ami más volt, mint a normális. Egy paradigmaváltás szerinti gondolkodás. El kellett, hogy engedd a fizikai valóságot, hogy megélj egy nem fizikai valóságot. Egyesülnöd kellett az Istennel, aki valójában te vagy, de ehhez el kellett engedned az embert, aki ugyancsak te vagy. És mindezt egy új, népszerűtlen módon keresztül. És ahogy mi elnézünk most titeket, ahogy figyelünk titeket, ahogy ezeket a lépéseket megteszitek, mély elismerésünkben nem csak azért van, hogy eljutottatok idáig, hanem azokért a dolgokért is, amit még el fogtok élni ezután. És ezek a dolgok, amik még jövőbeliek nektek most, már jelen vannak nálunk. Mi már most élvezzük a gyümölcsét. És a legnagyobb kívánságunk, hogy kerülj olyan közel a forrás isteni részedhez, és olyan gyakran, hogy te is érezd a teljességét ennek a teremtésnek. Mert soha eddig ember nem volt nagyobb intenzitással, mint ti most itt. Soha ember eddig nem volt, aki hajlandóbb lett volna odafigyelni az üzenetre, amit mi folyamatosan ismétlünk. Soha ember eddig nem volt, aki hajlandóbb lett volna kikaparni még még egy apró pici megértését a törvénynek, ami egy kicsit jobbá teszi a világot. Mi szurkolunk nektek, és veletek ünnepünk minden türelmetekért, amit tanúsítotok. És továbbra is ki szeretnénk fejezni újonnan és újonnan a nagyra értékelésünket mindenért, amit vagytok. És szurkolunk, hogy nagyon hamarosan érezni fogjátok ti is magatokon azt a hatalmas szeretetet, amit mi érzünk már most iránta. Most szeretnénk kifejezni azt, hogy miért vagy te ennyire nagyszerű, itt és most. Te egy eredendő isteni energia vagy, fizikai fókusszal, nem csak fizikai lény. Te vagy az univerzum úgymond láncsahegy, a kard éle, és a fizikai testeden keresztül egy világító fény vagy, aki milliókat fog vezetni. Olyanokat, akik szeretnék azt, ami neked van, de nem tudják, amit te tudsz.
neked nincs rendeltetésed, hogy tanítsd őket, hanem a példádon keresztül tanítasz. És ezáltal a teremtésben való részvételed miatt, a hajlandóságod miatt egy egész sereg segítség van körülötted. Nevezheted őket tündéreknek, angyaloknak, aminek akarod. Ezek mindig is ismertek téged, de te nem mindig ismerted őket. És már nem sokáig fogod úgy érezni, hogy mások meg kell értsenek ahhoz, hogy tudd ki vagy. Sőt, hamarosan nagyon természetes lesz számodra, hogy amikor mások azt mondják neked, nem értjük, mit mondasz, te azt mondod, nem számít. Azon fogod találni magad, hogy tanítasz annélkül, hogy bárki kért volna. Azon fogod találni magad, hogy megértesz dolgokat, mielőtt bárki megfogalmazott volna a problémás kérdést. Megoldások könnyen és dúsan fognak peregni, áradni rajtad keresztül. Tiszta elmével fogod találni önmagad olyan helyzetekben, amikor mindenki körülötted össze van zavarodva. És ez a szerep nem fog kellemetlen lenni számodra. Szóval az, aki össze van kötve az eredeti isteni forrással, erősebb, mint milliók, akik nincsenek összekötve. És még egyszer szeretnék letisztázni, hogy ez a szerep, amit mi most itt körülírtunk, ez nem egy feladat, amivel mi megbízunk téged. Ez a te saját szándékod kiteljesedése, amit te állítottál fel önmagadnak, mielőtt idejöttél. Te teremtő vagy, egy isteni erő, aki idejött megtapasztalni a részleteket, amiket ez a világ kihoz belőle. És ezért az elkövetkező időkben soha többé nem fogsz egy negatív érzést úgy megélni, hogy ne adnál hálát annak a fontosságáért. Mert minden negatív érzésben ott van a lehetősége ennek az univerzumnak még egy további fejlődésre. És ahelyett, hogy rosszul éreznéd magad, mikor egy ilyen negatív érzés előjön, fogod érezni a megoldást a problémára, amire a negatív érzés rámutat előre. Gyakrabban és gyakrabban fogod úgy érezni magad, ahogy mi érzünk, ahogy megtapasztalod a kontrasztot, amit ez a tér-idő valóság ide neked előtt áll. Ami most itt történt, amit mi érzünk, amit ti talán még nem, hogy nektek sikerült aktiválni olyan rezgést, frekvenciát az eredendő isteni forrásban, ami a vonzási pontotokat átrendezte, az életeteket megváltoztatta. Szóval, kapjátok magatokat, készüljetek az ünneplésére, többször is naponta, hosszú időn keresztül, az újonnan rátalált szabadságotokra, az újonnan rátalált ellenállásotok hiányára. Ennél nagyobb szeretetet és hála nem is érhet titeket, amit mi most itt érzünk irántatok. Ennél nagyobb elismerést nem kaphattok, mint amit mi érzünk irántatok. Méltók vagytok mindenre. Ennél nagyobb sürgető vagy vágy nem is létezhet, mint amit mi érzünk a sok fizikai manifestációra, ami rátok vár a törvény szerint. Mert ez a törvény. Ez a következménye annak a spirituális munkának, amit elvégeztetek. A fizikai manifestációk követni fogják. És mindez alatt ezt értjük mi. Ti elvégeztétek a munkát, és mi élveztük a gyümölcsét. Amúgy ezt pontosan, amit ti oly nagy szeretettel így terveztetek meg eredetileg, mikor úgy döntöttetek, hogy ide jöttek. És ezért szeretnénk, hogyha éreznétek a háláját annak, amit ti Istennek neveztek, és amit mi mindenségnek nevezünk. Mert az univerzum terjeszkedik, pontosan nektek köszönhető. Itt az ideje, hogy úgy szeressétek önmagatokat, ahogy mi szeretünk titeket. És végre élvezzétek a gyümölcsöket, ahogy mi is, már most. Hatalmas szeretet.